Sziasztok! Ez itt a Balaton. Fenn van a térképen, szóval lehet, hogy ki is takarom, de hatalmas maga a hely, és most sötétben értünk ide, szóval ezért most fogom felvenni, viszont az este itt maradunk a közelben, szóval mindenképpen majd nappali felvételeket is csinálok róla, csak hogy láthassátok, hogy milyen a kilátás innen. De igen, hogyha jól sikerülnek ezek a felvételek, akkor este videó lesz, hogyha nem, akkor majd nappal láthatjátok, de ez úgyis kiderül majd utólag. Szóval jó szórakozást! Ez itt még utána is néztem nemrég. Ez volt itt elvileg az ilyen diszkó meg üdülő része. És elvileg a 90-es évek óta el van hagyatva. 2010-ben elvileg nyertek valami pályázatot, fel akarták újítani, de nem úgy tűnik, mintha ebből lett volna valami. Szóval jelenleg most ilyen az állapota. A kilátás az egyszerűen gyönyörű innen. Tehát az tagadhatatlan. Az a baj, nem hiszem, hogy már bárki venni a fáradtságot és felújítaná ezt. Viszont a lebontásnak is sajnos költsége van. Szóval nem tudom, hogy mi lesz ennek a sorsa. De ez már egy ideje így áll. Ez nem mostanában lett kiürítve. Ez a kilátás se rossz innen.